technikai hiányosságok azok nem csak apró technikai manőrök, hanem ezek közvetlenül hatnak a munkatársak elégedettségére, produktivitására és végső soron a cégnek a teljesítményére is. A matek soha nem ment nekem, az informatika pedig pláne. Én soha nem voltam reál beállítottságú. Én ez buta vagyok, nekem ez nem fog sikerülni, szóval szerintem inkább hagyjuk ki ezt a tananyagegységet. Nagyon sokszor hallottam ezt. Minden egyes csoportomban volt legalább 3-4 ember, aki így gondolkozott, és így korlátozta saját magát. És ez a fajta félelem, ez a fajta korlátozás, ez mindig sokkal nagyobb akadály lesz, mint bármiféle tudáshiány. Az elmúlt években hogyan változott a vállalatoknál az Excelhez és általában a digitális készségekhez való hozzáállás? A mai munka világában nem csak az a lényeg, hogy mennyit tudsz, hanem hogy mennyire vagy hajlandó tanulni. Az Excel erre tökéletes példa, hiszen sokaknak egy egyszerű táblázatkezelő szoftver, pedig a vállalati életben kulcsfontosságú szerepet tölt be, hiszen pénzt, energiát és időt takarít meg. És ami a legjobb az egészben, hogy a tanulás még soha nem volt ennyire elérhető. Sokak számára rendelkezésre állnak különböző online kurzusok, tudásmegosztó terek. A tanulás egy megragadó lehetőség, és a legfontosabb az egészben, hogy bárki képes rá. A digitális készségek fejlesztésénél minden apró lépés nagyon komoly szakmai előnyt jelenthet. Milyen leggyakoribb digitális készségbeli hiányosságokat tapasztalsz a vállalati képzéseken, és ezek mennyire hátráltatják a napi munkát? Hát szerintem a legnagyobb problémák nem ott vannak, ahol sokan gondolják, nem a bonyolult makróknál, összetett képleteknél és társaiknál, hanem egészen az alapoknál. Számos esetben tapasztaltam, hogy a munkatársak rengeteg időt veszítenek el, azért mert manuálisan oldanak meg olyan feladatokat, amit lehetne automatizálni is. Persze ebben benne van az idő elvesztegetése is, de ami talán nagyobb probléma, hogy ez mennyire demotiváló lehet a munkatárs számára. Képzeljük el, hogy órákon keresztül valaki elvégzi azokat a monoton feladatokat, amit automatizálhatna is. A technikai hiányosságok azok nem csak apró technikai manőrök, hanem ezek közvetlenül hatnak a munkatársak elégedettségére, produktivitására és végső soron a cégnek a teljesítményére is. A digitális szorongás és a generációk közötti különbségek mennyire befolyásolják a digitális készségek fejlesztését, és mit tehetnek a vállalatok ennek kezelésére. Nagyon sokan nem úgy félnek, hanem egyenesen rettegnek attól, hogy valamiféle informatikai bakit el fognak követni. Ez a digitális szorongás, és a legnagyobb probléma vele, hogy az emberek ezek után meg sem próbálják. Oktatóként számos esetben találkozom olyannal, hogy az egyénnek nem a tudásával van a probléma, hanem szimplán azzal, hogy nem hisz saját magában. Ez számomra hihetetlen, hogy több generációnál is ugyanazokat a mondatokat hallom vissza. A matek soha nem ment nekem, az informatika pedig pláne. Én soha nem voltam reál beállítottságú. Én ez buta vagyok, nekem ez nem fog sikerülni, szóval szerintem inkább hagyjuk ki ezt a tananyagegységet. Nagyon sokszor hallottam ezt. Minden egyes csoportomban volt legalább 3-4 ember, aki így gondolkozott, és így korlátozta saját magát. És ez a fajta félelem, ez a fajta korlátozás, ez mindig sokkal nagyobb akadály lesz, mint bármiféle tudáshiány. Oktatóként a legfontosabb feladatom, hogy ezeket a korlátokat lebontsuk. Egyik legszebb élményem egy Excel órán volt, ahol az egyik hallgató egy hasonló cipőben járó anyuka volt. Abszolút félt a függvényezéstől, de egyetlen alkalom végére már magabiztosan használta a beágyazott függvényeket. És a legszebb az egészben, hogy egy héttel később, amikor találkoztunk, akkor magabiztosan mesélte, hogy ő még segített a saját gyerekének is megérteni az informatika órán elhangzottakat az iskolában. Én úgy vélem, hogy a generációs különbségek és az ebből adódó problémák sokkal kisebbek, mint ahogy ezt sokan gondolják, hiszen maga a viselkedés az egyéntől függ, kortól függetlenül. Láttam már olyat, hogy a gyakornok megmutatott egy trükköt a senior kollégának, ő meg cserébe pedig bevezette őt a rendszer szemléletű gondolkodásba. És hát ebben van az igazi érték, amikor a generációk nem versenyeznek egymással, hanem csapatként tekintenek magukra. A vállalatok, hogyha szeretnének nyújtani továbbtanulási lehetőséget, vagy valamiféle kurzusokat, a legfontosabb feladatuk az, hogy egy biztonságos tanulási környezetet biztosítsanak. Egy olyan környezetet, ahol nem probléma a kérdés, nem probléma az, hogyha az egyén hibázik. Számos esetben ez gátolja meg a tanulást, hogy az egyén fél kérdezni, fél attól, hogy el fogják ítélni, ami azért jelent problémát, mert a tanulásra, meg a fejlődésre alapvetően mindenki képes. A mesterséges intelligencia és automatizáció egyre inkább átalakítja a munkahelyeket. Szerinted hogyan érinti ez konkrétan az Excel használatát és az elemzői munkát? Sokan azt gondolják, hogy a mesterséges intelligencia tönkreteszi az Excel, tönkreteszi az elemzői munkát. És hát ez attól függ, hogyan használjuk. Maga a mesterséges intelligencia rengeteg lehetőséggel bír. Nagyon komoly munkamennyiségeket tud levenni a mi vállunkról, el tudja venni tőlünk a monoton, ismétlődő, unalmasabb feladatokat. Elemzőként fontos a kritikus gondolkodás, a kontextusbeli gondolkodás, az adatok mögé látás, a döntéshozatal vagy a döntéshozatal előkészítése. Ezek azok a dolgok, amik valódi értéket képviselnek. Sokan tartanak attól, hogy a mesterséges intelligencia átveszi a munkát. A te tapasztalataid alapján inkább kiegészíti vagy helyettesíti az Excel tudást?
Excelben a mesterséges intelligencia hatására megjelentek különböző intelligens funkciók, mint például a prediktív elemzések, a különböző vizuális javaslatok, vagy az automatizációknak a lehetősége és ajánlása. Ezek azok a dolgok, amik leveszik a terhet a vállunkról. A problémák ilyen kortájt kezdődnek el, amikor az emberek bármi nemű kritika nélkül elfogadják a chatbotnak a válaszait. Még most is abszolút varázsé, hogy a chatbot tévedjen vagy halucináljon, és egy ilyenfajta tévedése miatt az árát többszörösen kifizethetjük. Nem beszélve arról, hogy nagyon sokan nem figyelnek oda az adatvédelemre, amikor elbeszélgetnek ezzel a chatbottal. Éppen ezért fontos realizálnunk, hogy a mesterséges intelligencia egy asszisztens, ami a válaszokért felelősséget nem vállal. A saját munkánkért mi tartozunk felelősséggel. Éppen ezért nem hagyhatjuk, hogy például egy chatbot megoldja helyettünk és helyettünk gondolkozzon. Az Excel tudás, vagy amúgy bármilyen tudás nem válik feleslegessé attól még, hogy ott van a ChatGPT az eszköztárunkban, hiszen épp emiatt a tudás miatt, emiatt a szakmabeliség miatt fogjuk tudni kritikusan áttekinteni a ChatGPT válaszait. Tekintsünk úgy a mesterséges intelligenciára, mint valamire, ami asszisztál minket, ami egy nagyon komoly munkaterhet levesz a vállunkról. Olyas valamire, ami elvégzi helyettünk a rutin feladatokat. És hát itt jön képbe az, hogy nem szabad ráhagyatkoznunk 100%-osan, nem szabad, hogy a megoldásait, a válaszait teljesen kritikán nélkül hagyjuk. A szakmabeli tudásunk, ismereteink, a kritikus gondolkodás és a logika lesz az, ami biztonságosá teszi a mesterséges intelligencia használatát. Ezek azok a jellemzők, amik segíteni fognak a megoldások megkülönböztetésében, el fogjuk dönteni, hogy valami jó vagy rossz, és éppen ezért a tudásunk soha nem lesz felesleges. Ráadásul, ha szeretnék, ha nem, a fejlődést nem lehet megállítani. Gondoljunk csak az internetre, az okostelefonra, a számítógépekre. Nagyon sokáig úgy gondoltak az emberek ezekre az eszközökre, hogy úgyis a pár nagy vállalat fogja őket használni. Aztán itt vagyunk, és ezek az eszközök a mindennapjaink szerves részét képezik. A jövő munkavállalójának milyen Excel és digitális készségek lesznek elengedhetetlenek szerinted? A jövő munkavállalójának nem az lesz a legnagyobb fegyvere, hogy hány függvényt tud fejből, hanem hogy mennyire tud alkalmazkodni az új technológiákhoz, az új eszközökhöz. Persze az Excelben is vannak olyan alapok, amit érdemes elsajátítani, mint mondjuk a kimutatások, alapadattisztítási technikák, de ettől függetlenül az újra való nyitottság az mindig jól jön. És hát az igazi különbség itt lesz, mert a legnagyobb sikereket azok fogják elérni, akik realizálják, hogy mikor érdemes automatizálni, mikor érdemes feladatokat a gépre bízni, ugyebár. És a fennmaradó időt, a megnyert időt fel lehet használni újabb értékteremtésre. A jövő munkavállalója adatvezérelt, kritikus szemmel gondolkozik, és képes az új eszközöket felhasználni arra, hogy elérjék a saját céljaikat. Mit üzensz azoknak a vállalatoknak és dolgozóknak, akik még halogatják a digitális készségek fejlesztését? Hát a rövid válasz az, hogy nem érdemes halogatni a fejlődést, a tanulást, hiszen aki ma nem fektet ezekbe bele, az a jövőben sokszorosan meg fog fizetni ezért, vagy a pénzével, az idejével, vagy az elvesztegetett lehetőségekkel. A tanulás maga nem egy luxus, hanem egy befektetett lehetőség. Mindenfajta digitális kompetencia egyfajta biztosíték a jövőre nézve. Mert hát nem az a kérdés, hogy a világ fog-e változni, hanem az a legnagyobb kérdés, hogy mi képesek vagyunk-e vele együtt változni.